Felében északnyugatot, illetve a keleti határvidék menti területeket leszámítva már szárazabbra, naposabbra fordult az időjárás, de érkezik az újabb csapadék, utánpótlás, nagy nedvesség tartalmú levegő éri el térségünket kelet, délkelet felől, így aztán például holnap reggel a keleti területeken többfelé fog esni az eső, nyugaton szakadozottabb lesz a felhőzet, itt viszont párás körzetek is lehetnek, 7 és 12 fok között valószínű általában a hőmérséklet. Aztán holnap napközben elsősorban nyugaton számíthatunk néhány órás napsütésre, de azért itt is előfordulhat kisebb esőzápor. Nagyobb mennyiségű csapadékra elsősorban a Tiszántúlon és északkeleten kell számítani. Itt nagy területen a 20 mm-t is meghaladhatja a várható lehulló csapadék mennyisége. A déli délnyugati szél megélénkül, északkeleten meg is erősödik, és északkeleten hűvös lesz, itt néhol csak 15 fokot mutatnak majd a hőmérők, általában egyébként 18 és 22 fok közötti maximumokra készülhetünk. Erdélyben, Kárpátalján, majd később felvidéken is lehet jelentősebb mennyiségű csapadék, hiszen Európa középső területein általában nedves és hűvös a levegő. Tőlünk északra valamivel magasabb a hőmérséklet, itt egy anticiklon alakítja az időjárást. Nálunk marad a változékony, csapadékos időjárás, bár a hét második felében inkább már csak elszórtan kell készülni záporra, zivatarra, és néhány fokot a hétvége közelettével erősödik is majd a nappali felmelegedés. További szép, kellemes estét kívánok mindenkinek, viszontlátásra! Prágában